Jöjjjász pedig, Alex! Az 1.9-es turbodizel 2-es golffal, míg Kárpáti Fityúban látom, a benzines 1 turbo FIAT Pandával, rosszalkodó váltóval. Pistikén szólítok, hogy menjen az 1-ből 2-be. Csá, Tibi! Nos, hölgyek, urak, a bejárat melletti Maiden Airport étteremben van dragrész menü. Van csirkeszány, van csűkös bableves, van kézműves hamburger, van hasámburgere és egyebek. Hát oda is tessék ellátogatni, jó éjfelt kívánok mindenkinek!